Mintegy 2000 gyerek részvételével idén 19. alkalommal rendezték meg a Karnevál kupát, mely mára az egyik legnagyobb és legszínvonalasabb közép-európai gyermeklabdarúgó tornává nőtte ki magát. Idén összesen 120 gárda nevezett a megmérettetésre, ebből 50 külföldi. A debreceni utánpótlás csapatok idén is kiválóan szerepeltek, a 9 nevező csapatból 7 megnyerte saját korosztálya küzdelmeit. A nyírbátori Mizsei Szabolcs igazi cselgép, ez már a Józsaesi elleni mérkőzés első perceiben kiderült, meg az is, hogy néha kicsit önző. Bár ezt az ígyszert kihagyta, a csapata végül 3-1-re nyert, így büszkén nyilatkozott a meccs után. Szerintem jó volt, rúgtam is egy gólt, 3-ból egyet én rúgtam, jó volt. Miben voltatok jobbak, mint az ellenfél, hogy látod? Kipasszolásban, ebben jobb. Hát, jobban is cseleztünk tőlük, ennyi. A 19. OTP Bank Karnevál kupán az is kiderült, hogy a Loki már kicsiben is verhetetlen. A Loki focisuli 2000-es korosztálya simán 4-1-re verte a Gyöngyöst. Ez nagyon jó volt, egy büntetőt kihagytunk, de így is nyertünk simán. Az eleje kicsit húzós volt, mert jöttek a támadások, bedobásokból helyzeteket majdnem kaptunk 3 gólt is, de kivédekeztük. A gyerekek szemmel láthatóan élvezték a nemzetközi tornát, de a szakemberek sem unatkoztak. A Karnevál kupa nem véletlenül népszerű, nem csak a játékosok, az edzők is hasznos tapasztalatokkal gazdagodnak minden egyes alkalommal. Ezek a gyerekek még ugye nem játszanak bajnokságban, nekik a torna adja meg a bajnokság, idézőben téve bajnokság se a borsát, tehát amit hétközben gyakorolnak, azt a tornákon tudják kamatoztatni, és mi is edzők ott mérjük le, hogy a ellenfél hasonszörű csapataihoz képest hol vagyunk. 8 pályán párhuzamosan folyamatosan pattogott a labda 3 napon keresztül. A 19. Karnevál kupán a legfiatalabb 2002-es korosztálytól egészen a 93-asig összesen 10 kategóriában mérték össze erejüket a csapatok. De nem csak hazaiak, idén is több nagynevű külföldi klub vett részt a tornán. Az idei évben is nagyon szép számmal jöttek a csapatok egész Európából. Az idén egy híres izraeli csapat, a Maccabi Tel Aviv, arab országokból, szerb országokból, a Cluj, Romániából, és több olyan csapat jött, ami NB1-es kvalitású abba az országba. A 19. Karnevál kupa a korábbi rendezvényekhez hasonlóan igazi családi esemény volt, míg a gyerekek a labda után rohangáltak, a szülők a pályaszélén adtak bele apait-anyait a szurkolásba. Egy nap alatt